Nézzük meg, hogyan tudjuk a Carbixot applikáció módban használni mobiltelefonon. Nyissuk meg a böngészőt. Írjuk be, hogy app.cms.hu. Majd ha ezzel meg vagyunk, kattintsunk a megosztás gombra. Ez a képernyő aljának kis négyzet felfelé mutató nyíllal. Megnyomjuk. Majd görgessünk le az oldal aljára, és a főképernyőhöz adás gombot nyomjuk meg. Itt megjelenik a Carbixnak az ikonja, majd a jobb felső sarokban nyomjunk rá hozzáadásra. Ha ezzel meg vagyunk, már meg is jelent az ikonunk. Ha elkattintunk az ikonra, akkor elindul a Carbix applikációnk. Jelentkezzünk be, írjuk be a felhasználónkat és jelszavunkat. Felhasználónk természetesen az e-mail címünk. Az enyém oktatókukac.cms.hu. És beírom a jelszavamat. A maradjon bejelentkezve négyzetet nyugodtan bepipálhatjuk, így nem kell legközelebbi bejelentkezéskor beírnunk. Belépés gomb, és ezzel be is jelentkeztünk a rendszerbe.